Szeretném bejelenteni, hogy a Mi Hazánk Mozgalom teljes mellszélességgel kiáll a katás vállalkozók mellett. Egészen elképesztőnek tartjuk, hogy azért kell belenyúlni egy hosszú ideje jól működő rendszerbe, mert az az előzetes várakozásoknál is sikeresebb. Jelen pillanatban 460 ezer magyar ember adózik a kata szabályai szerint, ebből 426 ezer egyéni vállalkozó, és a 460 ezerből 108 ezeren mellékállásban katáznak. Ez azt jelenti, hogy legalább 500 ezer magyar ember számára jelent komoly kiegészítő jövedelmet, és legalább 1.600.000 magyar család megélhetését biztosítja ez a rendkívül kedvezményes, egyszerű, könnyen átlátható adózási forma. A Mi Hazánk Mozgalom ezért tartja fontosnak a kata intézményrendszerének megvédését, és természetesen konstruktív javaslataink is vannak. Az első és legfontosabb javaslatunk, hogy a bevétel, éves bevétel felső határát a jelenlegi 12-ről 24 millióra szükséges megemelni. Az ugyanazon kifizetőtől származó jövedelmet felső határ tekintve a jelenlegi 3 millióról nem csökkenteni kell, hanem legalább 6 millió forinttal növelni. És a ugyanazon kifizetőtől származó 6 millió fölötti jövedelemrészre nem 40, hanem legfeljebb 15%-os különadó mértéket szükséges kiszabni. Ezen kívül kizárólag a katás vállalkozók majdani nyugdíj emelése érdekében tartjuk elfogadhatónak a közteher, az általányadó megemelését. Ugyanakkor meg kell nyitni annak a lehetőségét, akár több lépcsőben, hogy a katás vállalkozó önként eldöntve ezt az öngondoskodás egyében akár magasabb adót is fizethessen, a nyugdíj előtakarékosság egy sajátos formáját megteremtve. A tevékenységi körök tételes, egyenként történő felülvizsgálatát követően a feltétlenül szükséges mértékű szigorítást tudjuk csak elképzelni és támogatni. Például mondjuk lakásbérbeadáshoz valóban nem feltétlenül szükséges a KATA szerint adózni, azonban attól óva intjük a kormányzatot, hogy a tevékenységi köröket megnyírbálja, és azok is kiessenek ebből a kedvezményes adózási rendszerből, akik egyébként minden szempontból jogszerűen adóztak ezen szabályok szerint. Végül, de nem utolsó sorban szeretném mindenkinek felhívni arra a figyelmét, amely a katával és a katás vállalkozókkal kapcsolatban megjelent számos cikk valamennyi írásából, vagy valamennyi mondatából kimaradt. Egyetlen cikk sem emlékezik meg arról, hogy a katás vállalkozók nem tudják a kiadásaikat érvényesíteni. A katás vállalkozók nem tudják a megfizetett kiadásaikkal az adóalapot csökkenteni, szemben más vállalkozókkal. Tehát szokás szerint a kormányzati kommunikáció csak a mondat egyik felét mondja el, és nem tájékoztatja arról a közvéleményt, hogy az a 460 ezer többségében tisztességes magyar vállalkozó megfizeti az általa megvásárolt termékek és szolgáltatások árában az áfát, megfizetik a jövedéki adót, megfizetik az egyéb közterheket, de ezeket nem tudják kiadásba helyezni. Hiszen a mondat így kerek, valóban kedvezményes az adózás, valóban el lehet kerülni az adóbírságot, a különböző szokásos, navos szankciókat, átlátható, rendkívül a végletekig leegyszerűsített, és valóban felülvizsgálatra és korszerűsítésre szorul a Mi Hazánk Mozgalom által az előbbiekben elmondottak szerint, de ne felejtsük azt el, hogy ezek a vállalkozók rengeteg pénzt betermelnek, befizetnek a magyar nemzetgazdaságba, az általuk megvásárolt a szolgáltatási tevékenységükhöz, vagy a vállalkozásuk működtetéséhez szükséges termékek, áruféleségek megvásárlása, vagy szolgáltatás megrendelések során, amelyek gazdagítják azokat a vállalkozókat, akiktől ezeket megveszik vagy megrendelik, csak ők, mint katások, nem tudják ezeket kiadásba helyezni. Úgyhogy ennek a figyelembevételével kell hozzányúlni a szabályokhoz. A szokásos szélső baloldali hisztériakeltéssel ellentétben mi nem feltétlenül a petíciógyűjtés, meg az aláírásgyűjtésben látjuk a megoldást, hanem konkrét, korrekt, konstruktív javaslatok megfogalmazásában, annak a figyelembevétele mellett, hogy a második világháború óta nem látott nehéz idők köszöntenek a magyar társadalomra, azon belül a vállalkozókra, azon belül a katás vállalkozókra is. Éppen ezért nem szabad elaprózni a
bevételi határ megemelését, ezért javasoljuk, hogy ne 18, hanem rögtön 24 millióra történjen ennek a megemelése, hiszen ne felejtsük el, hogy ebben nekik a kiadásaikat is ki kell gazdálkodni, nem csak az adót befizetni, azzal együtt, hogy az előbb már ismertetett javaslatainkat is fontosnak tartjuk annak érdekében, hogy egy korrekt, igazságos rendszer alakulhasson ki, és a kata népszerűsége tovább nőjön, ne az történjen meg, hogy egy év múlva arról beszélünk, hogy a 460 ezer mondjuk visszaesett 300 ezerre, hanem arról tudjuk beszélni, hogy már bőven a félmilliós létszámot meghaladta a katás vállalkozók köre.